meglátjuk jó, hogy alakulunk, meg Kopinak is vissza kell mennie, csinálj képeket, meg ilyeneket, jó, meglátjuk jó, hogy alakulunk, majd hívlak, hogyha megyünk vissza, oké? Facebookon Néztük. tudtok értesülni a pályáról. Jó van, rendben van. Jós játék az 32 hektár. Oké, van. Hát több ember számítunk, lesz éjszakai játék is. Trészerrel. Pirotetikus szakembert hívtunk. Balázs, leszetted? Leszetted? Vendégek kísérek. Pirotetikus szakembert hívtunk. Egyébként, hogyha az illető urak eljönnek, 4 órakor lesz a szünet, náluk fegyver vásárlási lehetőség is nagyon jól megy, és bemutatást is van, egy shop, lehozták, be lehet mutatni a fegyvereket. Fogod tartani nekünk termékbemutatót? 4 óra körül? Ők tartanak, meg tudják mutatni, hogy milyenek vannak, hoztak egy shopot. Kicsit Amikor kellett volna, akkor jött a gomba, amikor nem kellett volna, amikor nem kellett volna, akkor meg kellett volna, akkor nem jött. Az a probléma, hogy most én kurva először, tehát én saját érzem magam ezáltal. Nem tudok róla, az embereim is kurva szorul vannak, nem tudok. Megyünk is, mert hívnak. Ott ugyanazon végül. De jó. Hát ilyet más pályán, magyar pályákon nem látok. Ez japán meg amerikai stílus. Az olyan ilyen fű, mintha igazi lenne. Ezeket mind teszem fel a honlapra, Ríz. Jó van. Tehát ez szerintem ez egy ilyen kis plusz extra. Most még csak egy van, de majd sorra fogunk. Hát most ott kettőre összesom, nem csak egy. De az is, hogyha megégetünk, hogy volt egy szép, és itt Kolumbiába alkalmazzák ezt, hogy nem kaptak a megtallat, vagy Csoki bácsi. Itt nem sok hiányzott. őrizd a rakétát, te is visz. Épp vagyunk nyugi. Előkettőt beszoktam, úgy maxoljuk, hogy megpusztolom, mi van? Hallod, hogy fog pontosan? Hát egyetem. Majd fogom azt még állni. Téged nem is lehet látni, bújj elő. De király. Még ott is vannak ketten. Komoly? Hol a francban? Oli, mozdulogjatok már egy kicsit. Kezét láttam, ha? Nagyon nagy. Profi. Balázs, mennyi van még? De jól néztek ki. Mit? A 24th.hu-n. Hogy Viktori? Tehát mi most ez a játék, És ez a mező is játszik? forintomban mező is játszik. Nőszellemű. Fizettek? Nem. Jó van. Tűzbomba. Figyeltek hármat hiszem. Gabi, megnyitotta? Elmentél és Gabi meggyújtotta a fűbombát. jó vagy, egyére figyeltem. Halál. Gabi gyújtotta meg? Mit? Fűbombát. Elején izében nem fog kigyújtani azt a szart. Ez kb. Annyit ér, mint az enyém. De nem, már ég is látod? A lángol.
Már, Ott van vele valaki. Jaj, nem áll bazd meg. Csak nem jutottátok ki. de. De. A büdös picsába. Füstölni füstöl, az biztos. Ja. Csak nem néz, hogy mi. Nem jutották ki a pályát, mert tök száraz a fű. Most eloltották. Nem már volt. Na, eloltották, na. Kádé vetközöm meg itt. Oké, vetkőz, egy pillanat, eltűnt. Igen. Egész az első tüskéig. Ez a kettő van. Meg ez van sárga, és táplálszó plexivel. Minden. Szerintem olyan késő délelőttig maradunk. A pénztárcát mondja meg, hogy hova raknak. You say, I see, bazd meg, I see. Hát mindenki érti,